Sziasztok! Ez az Atlétika TV és az Eurosport közös műsora. Egy nagy interjúval jöttünk ismét, méghozzá Kéri Biancát látom vendégül, aki tegnap még Bergenben versenyzett, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Ebben a kicsit azért azt gondolom, hogy érdekes szezonban, hiszen egy nagyon jó kis EB-n vagy túl, ami azért lehetett volna egy picit jobb, úgyhogy belevágok én közepébe ennek a történetnek, mert 500-adon múlt neked eddigi életed talán egyik legnagyobb sikere, és azért is voltam arra kíváncsi, mert egy korábbi interjúban hallottam, vagyis ott nyilatkoztad, hogy ez neked mindig pozitív kimenetelű szokott lenni, mert erőt ad, és abban én is hiszek, hogyha valamikor valamit a sors nem úgy rak össze, akkor egy másik alkalommal majd szépen viszonozni fogja, és azért az idei esztendőben itt Magyarországon, Budapesten világbajnokságot rendezünk, úgyhogy van egy ilyen ötösugrás videó is, amit elkészítettünk Biancával, 3 féle, és ott elég sok mindent elárultál, például a világbajnokságról is, illetve a céljaidról is, úgyhogy érdemes lesz majd azt is megnézni, de én azt kérdezném, hogy hogyan sikerült abból tovább lépni, és idáig eljutni az idei szezonra. Az EV-s, hát 500-on múlott a döntés. Baromi bátran versenyeztél, és az utolsó pillanatig úgy tűnt, hogy esetleg meg lehet. És mi volt az az érzés, az első érzés, amikor ez realizálódott? Először is nagyon szépen köszönöm a meghívást. Igen, a fedett EB és 10. helyem az először egy, hát kicsit csalódott voltam, hiszen nagyon-nagyon közel volt a döntő, tényleg, ahogy te is mondtad, 500-adnyira, és ez volt az első olyan Európa-bajnokságom, ahol tényleg úgy versenyeztem, ahogy szerettem volna. Tehát ezt úgy gondolom, hogy így kijelenthetem, hogy elterveztem előre, hogy ha akár az kell, hogy érreljek, akkor nem félek, és érre megyek, és megteszem azt az egy lépést, amit eddig nem sikerült megtennem, tehát én ezt eljátszottam már az olimpián, eljátszottam már tavaly nyáron a Müncheni Európa-bajnokságon, és úgy voltam, hogy én ezt nem tettem meg többet saját magammal, hogy hiába felmérem, hogy előre kellene mennem, mégsem tudom megtenni, mert van bennem egy belső félelem, hogy majd mi van, hogyha nem sikerül, úgyhogy én úgy álltam oda, hogy most tényleg megteszek mindent azért, hogy esetleg akár a döntő közelébe kerüljek, és nagyon kevesen múlott. Úgyhogy először csalódott voltam, aztán nagyon gyorsan átértékeltem magamban, hogy igazából 10. lettem az Európa-bajnokságon, amit ha előzetesen így elém tolnak egy papírt, akkor úgy, ahogy van, aláírom, hogy 10. leszek kint Isztambulban. Úgyhogy végül így pozitívan tekintek rá vissza, és főleg azért, mert tényleg meg tudtam csinálni azt, amit előre edzőmmel, Stupján Anikóval elterveztünk, és ez erőt adott így a következőkre, tehát főleg most így gyertem a szabadtéri szezonra, hogy tényleg, hogy ha keményen odaállok, akkor igazából meg tudom csinálni, és nem kell félni attól, hogyha esetleg előre kell menni egy versenyen, mert akkor sem történik katasztrófa, és abból is be lehet fejezni egy futást, úgyhogy ez nekem így nagyon nagy lecke volt, és igen, pontosan ezért így pozitív energiákkal töltött fel engem ez nagyon így a tavaszi felkészülés során is. Pont ezt akartam megkérdezni, hogy ugye volt, amikor vezettél. Mi volt valami különleges, amitől most ezt bemerted vállalni, vagy azon túl, hogy készültél rá? Tehát, hogy ugye mondtad, hogy már többször előfordult, hogy nem sikerült, így utólag meg aztán lehet, hogy ezen múlt bármi. Tehát tudsz valami olyat mondani, amitől most ezt bevállaltad, vagy egész egyszerűen most jött el az ideje? Nagyon, a Müncheni EB nekem nagy pofon volt, tehát nagyon jó formában éreztem magamat, tehát tényleg erre készültünk, és utána lejönni úgy a pályáról, hogy igazából nem csináltam meg azt, amit meg tudok csinálni, az nagyon rossz érzés, és úgy voltam vele, hogy fedett pályán is jó erőben éreztem magamat, futottam egyéni csúcsot az országos bajnokságon, mit vesztek vele, hogyha most tényleg megcsinálom azt, amit szeretnék, és így megcsináltam, és sokkal jobb érzés volt így lejönni a pályáról, hogy tudom, hogy ugyan nagyon kicsi múlt a döntő, de ez most tényleg nem azon, hogy esetleg elrontottam volna a taktikát vagy a versenyzést, hanem
ilyen a sport, tehát, hogy itt századokon múlnak dolgok. Centiken, századokon, ugyanez vissza is lehet fordítani. Igen. Az lenne még ehhez kapcsolatban, egy kicsit ugrálok, mert ugye mutattam egy tervet, hogy nagyjából mifelé mennék, hogy ha már itt tartunk, említetted azt, hogy egy versenynek van előre a fejedben egy taktika, hogy mit szeretnél követni, ez így megvan benned, amikor odaállsz a rajthoz, vagy nyilván a helyszínen is alakul a történet, és arra reagálni kell, de hogy van egy terved, ami alapján haladsz esetleg, vagy mindig az aktuális állapotokhoz alkalmazkodsz? Igazából minden verseny más ilyen szempontból, tehát nem mindegy, hogy most egy Európa-bajnokságról beszélünk, vagy egy olyan versenyről, ahol jó időt akar futni az ember, mert tényleg 800 az egy taktikai versenyszám, ugye nekünk ezeken a szintfutós versenyeken úgymond felnyulazzák akár 500 méterig a versenyt, tehát tök más szituáció, mint mondjuk egy Európa-bajnokságon, ahol a helyezésekért küzdünk. Ami nálam nagyjából állandó taktika szokott lenni, az az, hogy muszáj elkezdenem az elejét, hiszen ugye 100 méter után történik a bevágás, és ott azért nagyon nem mindegy, hogy hova kerül az ember. Én jobban szeretek a mezőny elejébe próbálni ott versenyezni, és hát igen, 200-nál jobb kimaradni a bunyóból, és tavaly volt egy olyan eset, amikor jól megjártam, hiszen ott 200-nál nagyon-nagyon szoros mezőny volt, egy hadsávos pályán indultunk viszonylag sokan, tehát így kb. Minden pályán ketten, tehát elég tömött mezőny volt, és az egyéni csúcsok is nagyon-nagyon hasonlóak voltak, és hát ott egymás után egy bolyban futottunk igazából, és ott előttem 2-vel elesett egy lány, és ott 4-en elestünk egyszerre 200 méternél, tehát hogy így én ezért szeretek inkább így kimaradni a verekedésből, úgymond, és megpróbálni az elejére beállni, hiszen akkor azért talán kicsikét így jobban el lehet kerülni ezeket akár esést vagy lögdösödést, hiszen azért a 800-on elég sok kontakt van így a versenyzők között, és nekem ezt még biztosan tanulnom kell, sajnos nem vagyok olyan agresszív típus, aki így könyökkel oda tud nyúlni a másikhoz, úgyhogy sokszor szoktam kapni ilyen kis lögdösödéseket ide-oda, igen, úgyhogy igen, ezt még tanulnom kell. Igen, hiszen te 400-asként kezdted el, úgyhogy egy kicsit visszakanyarodok, de erre a nyulazásra visszatérek, mert szerintem az másokat is érdekelhet majd, hogy tehát ahogyan te elkezdted, az sem egy átlagos történet, hiszen aránylag későn kerültél az atlétikába, ha jól tudom, akkor már bőven középiskolás korodban ismerkedtél meg. Az atlétikával is 400-al kezdtél a Veszprémi Egyesületben, és rögtön Stúpián Anikóhoz kerültél én szerintem egy olyan edzőnőhöz, akinek a pedagógiai érzéke is kiváló, és valaki bekerül hozzá, én azt gondolom, hogy ő abszolút meg tudja szerettetni vele a sportot, legyen utána élsportoló belőle, vagy csak hobbifutó, vagy egy egészséges ember, de azt gondolom, hogy az ilyen emberek viszik előre Magyarországon az edzéseket, meg a sportot. Tehát, hogy így nagyon-nagyon későn jutottál odáig, hogy egyáltalán, és az sem a saját ötleted volt, ha jól emlékszem. Igen, 16 évesen kerültem le az atlétika pályára, középiskolás barátnőm javaslatára, ő járt már Anikóhoz edzésre, és egy testnevelés órán futottunk, és mondta, hogy szerinte egész ügyesen mozgok, úgyhogy mi lenne, hogyha kipróbálnám. Hát először nem volt hozzá kedvem, és így fél éven keresztül rágta a fülemet, hogy azért jó lenne, hogyha mellenéznék egy edzésre, és ez ősszel volt, és akkor utána májusban, 2010 májusában lementem Anikóhoz egy edzésre, és hát ott a légkör az így első pillanatra így megfogott, és emlékszem, hogy mondta, hogy hát most nem tudja, hogy így mit csináljunk, álljak be az edzésbe, és akkor csináljuk. És a többiek ott 200-akat futottak, és akkor beállított engem is egy 200-ra, és mondta, hogy hú, hát ez azért így jó a semmiből. És tényleg ott maradtam, és azóta nagyon szeretem magát, nagyon szeretem Veszprémet, ott az atlétikát, azt a csoportot, ahogy Anikóval edzünk, az szerintem az én életemben úgy pótolhatatlannak tűnik, tehát én nem is gondolkoztam edzőváltásban, hiszen szerintem az a közeg, amiben mi ott élünk, az nekem nagyon bevált, és nagyon szeretek ott edzeni. Úgyhogy igen, ahogy te is mondtad, Anikónak megvan az a pedagógiai érzéke, hogy jó abba a csoportba tartozni, és jó ott készülni, úgyhogy
igen, én nagyon örülök, hogy oda kerültem. Néha én morzsákat osztott meg, ilyen vicces kis mondatokat gyerekcsoportból, hogy ki mikor mit mondott. Zseniális, a Facebookon szoktam, vagy hát régebben emlékszem ilyenekre, most már nem nagyon jönnek föl, vagy csak nem dobja fel az algoritmus. Említetted, hogy csoport, illetve említetted, hogy 400-ról, aztán hát nem most, hanem az előbb, hogy váltottatok aztán idővel 800-ról. Azt tudom, hogy elmondtad az ötösugrás, úgyhogy érdemes meghallgatni majd, amikor a Biával az ötösugrás is felkerül a csatornára, de elmondanád, hogy mert hogy azért a 400 sem egy olyan könnyű történet. Azt kell mondjam, hogy az egyik leggyilkosabb szám, de annál, ha lehet, akkor talán a 400 gát, meg a 800 az, ami még följebb van. Hogy váltottál, vagy váltottatok? Hát én 400-ról 800-ra 2014-2015... Hamar jöttek az eredmények is ráadásul. Tehát, hogy ahhoz képest, hogy ugye későn kezdtél atlétizálni, nem idézőjelben hiányoztak azok az alapok, amik azért ezek szerint mégis megvoltak, csak máshogy, de hogy 400-on, én is 400-ról emlékszem rád, amikor még így néztem, hogy ki ez a lány? Hát igen, ugye 2010-ben kezdtem, és 2012-ben már nyertem országos bajnokságot, amivel akkor még így nem nagyon tudtam mit kezdeni, szóval emlékszem 53-42-t futottam, és ott még Petrán Barbit győztem le, és az úgy nekem ilyen, nem tudom, hihetetlen történetnek tűnt, és akkor kezdtem el úgy jobban eljátszani a gondolattal, hogy nekem tényleg lehet, hogy igazából érdemes komolyan venni ezt az atlétikát, és az edzéseket addig is nagyon szerettem, tehát az a hangulat, ami ott volt minden nap, az nekem tényleg így úgy lett kerek, úgymond az életem, én úgy érzem. És igen, akkor 400-akat futottam még, tehát a korosztályos világversenyeken én végig 400-aztam, de olyan kiemelkedő előrelépést nem tudtunk elérni benne, és akkor gondoltuk, hogy mi lenne, hogyha feljebb mennénk egyel, és akkor megpróbálnánk a 800-at, és ez egy jó döntésnek bizonyult szerintem, mert sokkal jobban megy, és úgymond, tehát sokkal komolyabb eredményt tudtam elérni nemzetközi szinten is, mint 400-on, és igen, 400-hoz nincs olyan erőm, nincs olyan gyorsaságom, ami az úgy nagyon sokáig nemzetközi szintre fejleszthető lenne, és ezért a 800-at választottuk, ami mellett én ugye 800-at a 400 oldaláról közelítem meg, tehát a gyorsasági melót csinálom, amivel ugye 800-at lehet még futni, és igazából nem hagytuk el a 400-at, folyamatosan dolgozunk a gyorságomon is, mert szerintem tényleg manapság látva a 800-as eredményeket, szerintem egyértelmű, hogy nagyon gyorsnak kell lenni, és akik azért a világ élmezőnyébe tartoznak, 800-on bőven 51-52 tudnak 400-on futni, szóval igencsak fontos a sebesség szerintem, főleg annak, aki ugye a rövid oldalról közelíti a 800-at, úgyhogy igazából így volt a váltás, és nem tudom, ez most így működik. Úgy tűnik, hogy jó döntés volt, ahogy te is mondtad. Az ötösugrásban említetted, és az úgy megmarad bennem, valahol én is egy picit ezzel tudok azonosulni, hogy nagyon szereted kihajtani magad teljes mértékben az edzésen, és hogy a résztávos edzéseket, vagy a kemény résztávokat, azokat nagyon szereted. Kell ehhez egy kis egészséges mazochizmus azért, tehát hogy nehéz ezt elmondani annak, aki mondjuk tényleg a busz után is, most nem rossz értelemben, de hogy azt sem nagyon szívesen teszi, mert elfárad, de hogy neked mi a jó ebben? Ez egy mély, gyomros kérdés, de... Ez egy nagyon jó kérdés, mert tényleg, ahogy te is említetted, a 400-800 azért elég fájdalmas versenyszám. Magában is, nem még edzeni rá nap mint nap. Igen, nem tudom. Én ahogy korábban mondtam, én nagyon szeretem a résztávokat, tehát azok a kedvenc edzéseim, és tényleg amikor így megmondja Anikó, hogy milyen időket szeretne nagyjából, és akkor én nyilván megteszek mindent azért, hogy azok olyanok legyenek, és hát igen, ehhez el kell fáradni, tehát ez nem olyan versenyszám, mármint szerintem nincsen versenyszám, amihez ne kelljen elfáradni, tehát... Hát edzéseken legalábbis, igen. Igen, tehát hogy szerintem azért siker csak úgy van, hogyha baromi keményen dolgozik az ember, és én ezt nagyon élvezem. Szóval a résztávokon az, hogy így akár így meghalljak a pályán, nyilván képletesen értve, de hogy ne tudjak felkelni utána 5 percig, nekem az jó érzés valamiért, és pont a napokban beszélgettünk a többiekkel erről, hogy abba adja az ember, hogy ezt az érzést így mi fogja pótolni az ember életében, hogy amikor így
elfáradsz, és az egy jó. És én ezt így élvezem edzéseken. Ez valószínűleg amúgy nagyon furcsán hangzik, de szerintem nekem nem. Nekem megvan ez az érzés. De igazából szerintem kell lehet. Ez az érzés edzésem, mert a versenyen is ugyanezt érzem. Tehát, hogy most futni egy 800-at, azért az úgy bekerül az ember a savas közegbe elég rendesen, és hogyha ez edzésen nincs meg, akkor a verseny szerintem nem bírja el az ember úgy. Tehát szerintem kell ez így. Ez az a savasság, amikor már mindened ég, már mindened feszít, már nem nagyon mozog a kezed, lábad edzéseken, és abból dolgoztak utána nyilván a versenyen? Tehát, hogy ilyeneket érzel egyébként egy ilyen kőkemény edzésen, vagy mi az, amit a savasodás nálad okoz? Mert ez is azért valahol talán mindenhol más, mindenkinél valahol meg ugyanaz. Hát zsípadást, azért elég keményen. Tehát és az nem kellemes, az fáj, nem? Nem, hát az fáj. Tehát az, hogy egy résztáv után az ember nem tud felkelni 10 percig a pályáról, az szerintem így nálunk teljesen normális dolog. De ugyanez van versenyen is. Mondjuk hozzáteszem, hogy van olyan edzés, ami mondjuk keményebb, mint maga a verseny. De szerintem, tehát ez így Ez így normális. Hát igen, ez ilyen. Az lenne még a kérdésem, még visszatérve a 800-ra, hogy van olyan része, amit jobban szeretsz, vagy van, ami nehezebb. Nagyon keveset futottam 800-at, köszönöm a sorsomnak, de én nekem mindig a második körben a hosszú egyenes volt az ilyen idegőrlő. Tehát belülről neked van-e olyan, ami ilyen a rangsort kéne állítani, hogy ez az eleje, mondjuk a jobbik, a vége, tehát hogy van nálad ilyen, vagy van egy terv, vagy van, amit tudod, hogy tudsz, és akkor azt megoldod? 400-tól 600-ig. Mindig ott kell a legjobban odafigyelnem, hogy ne menjen el. Tehát, hogy az első kör az nagyon gyorsan lemegy, tehát a bevágással, akkor 200-nál a helyezkedéssel, és akkor hirtelen már 300-nál vagyunk, ott van a célegyenes, igazából ott már csengetnek, az nagyon gyorsan elmegy az első kör, és 400-tól 600-ig van az, hogy arra kell igazából koncentrálnom, hogy ott, ha esetleg tempóváltás van, hogyha ott esetleg mozgolódások a futamban, ott kell általában a leginkább odafigyelnem, hogy igazából észleljem, hogy mi történik, és ha megy a mezőny, akkor menjek, hogyha lép a mezőny, akkor én is próbáljak lépni, tehát nekem ez a 400-tól 600-ig, mert a 600-tól a végéig az már úgyis hajrá, tehát hogy ott nyomja az ember, ahogy tudja a végéig. Szóval igen, nekem is ez a második kör eleje, tehát igen. Hát akkor végül is nem voltam reménytelen eset, de egyébként ott valahogy nem tudtam megszakadni. Azt szerettem volna még visszautalva egy kicsit ilyen nyulazásos történet előkerült, és az lenne a kérdésem, hogy neked nyulasztak már eddig életedben, amikor konkrétan te voltál a cél, hogy valamit neked segítettek-e? Igen. Edzőtársam Varga Gréti segített már nekem fedett pályán is, és szabadtéren is 800-akon. Nagyon jó, mert 400 métert így el tud belőle vinni, és ez nekem már baromi nagy segítség. Úgyhogy igen, fedett pályán nem számítva a mostani egyéni csúcsomat, az előző egyéni csúcsomat az ő segítségével értem el, szóval ezt most is köszönöm neki. De igen, tehát ez úgy néz ki nálunk így külföldi versenyeken is, hogy megnézik, hogy milyen mezőny van, általában a legjobb idejéhez igazítják a nyulazást, és akkor nem tudom, most például Bergenben tegnap előtt meg volt adva, hogy 59 félre viszik a 400-at, és akkor szépen beáll a nyúl, és akkor mi felsorakozunk mögé. Tehát amikor időre futunk, mármint hogy az időeredménye fontos, ezek úgymond ilyen felkészülési versenyek, akkor azért egy nyúl az hatalmas segítség tud lenni. És milyen távol célszerű szerinted a nyúl mögött menni, tehát beállni mögé, mert ugye látunk sokszor olyat, hogy a nyúl az valószínűleg a megegyezett tempót futja, de nem megy vele senki. Hát igen, ilyen szokott lenni. Van olyan is, amikor mondjuk irreálisan gyors időt kérnek esetleg a nyúltól, tehát hogy azért várható, hogy nem fognak elmenni vele, de nyilván ő nem tud mit csinálni, hiszen tőle azt kérték, akkor azt kell futni. Meg van olyan, amikor csak szimplán úgy alakul a verseny, hogy nem futnak el a nyúllal, és akkor egy hajrá verseny van. Nem tudom, én ilyen versenyeken azért szeretek a nyúl után 2-3-mal futni, tehát nem közvetlenül mögébe állni, hiszen akkor ugye, ha ő kiáll, akkor nekem kell úgymond vinni a tempót, és esetleg, hogyha nagy szél van, akkor azért az annyira nem szerencsés, hogy én kapom teljesen előről a szelet,
de vannak olyan versenyhelyzetek, amikor nincs más megoldás, és beállok egyből a nyúl elé. Tavaly is elég sokszor nyúl mögé, bocsánat, tavaly is elég sokszor ezt csináltam, és azok is úgymond beváltak. Tehát akkor nálatok is azért megvan, mint a kerékpárnál, hogy aki az élen megy, az fogja a szelet a többieknek, tehát hát a második, meg a harmadik helyen futónak azért idézőjelben könnyebb dolga van, mert azzal sem kell nyilván szenvednie. Senki sem szeret közvetlenül szerintem beállni a nyúl mögé, tehát hogy az meg tudni azt, hogyha ő kiáll, akkor már ő lesz elől, és igazából az nyomás, hogyha mindenki csak hátul van, nem tudjuk, hogy mi történik, és csak várni kell, hogy a többiek esetleg mikor lépnek el, tehát nem, annyira nem szeretek egyből a nyúl mögé állni, de amikor meg érzem, hogy mondjuk senki nem akar menni, viszont én tavaly például voltam úgy több versenyen is, hogy szerettem volna jó időt futni, és nem szerettem volna egy lassú futást, akkor szépen beálltam a nyúl mögé, és csináltam. Tehát, hogy tényleg a versenyhelyzet adja, hogy hova áll szerintem az ember. Azt akartam még kérdezni ezzel kapcsolatban, hogy esetleg van távlati tervben, hiszen azért még fiatal vagy, meg a közép távfutásnál azért távolabbra tolódik az embernek a csúcspontja is, hogy esetleg följebb ilyennel kacérkodtatok, vagy a 800 a vége? Hát én nem tudom elképzelni, hogy ilyen menjek. Tehát... A 800-at el tudtad az elején? A 800-at azzal úgy nem volt az problémám. Nem volt amikor 400-as voltam, akkor is futottam 800-at, csak akkor még az volt a kiegészítő számom, és most ugye ez már megcserélődött így, hogy a 800 a fő és a 400 a kiegészítő. De hát az, hogy én feljebb menjek, azt elképzelhetetlennek tartom. Tehát nem tudom. Nem futottam. Csak egy hosszabb kérdés volt. Nem futottam még pályaversenyen 800-nál hosszabbat, de nem tudom, az 1005 nekem az már úgy nagyon-nagyon hosszú. Hát más kategória, az biztos. Mennyi idő egy átlagos edzés hossza nálatok? Mert azért az, hogyha ugye minden edzésnek megvan a maga kellő ideje, bemelegítés, stb. De nektek maga a távok is esetlegesen lehetnek időben hosszúak, vagy hosszabbak, mint mondjuk én a távolugrásra nézek vissza, hogy ott nagyjából ilyen 200 volt szerintem, ami résztáv max volt, tehát nálatok valószínűleg nem 200 méterek vannak a leghosszabb résztávoknál. Hát az edzés hossza az nálunk szerintem egy ilyen 2,5 óra körülbelül. Nyilván ez a nehezebb edzések, tehát a főedzések, a kiegészítő jellegű munka, amikor akár egy könnyű futás van, az nyilván rövidebb, de a főedzések azokat egy 2-2,5 órára tenném. Hosszúak az edzéseink, főleg azért, mert én a 800-at ugye alulról közelítem, tehát a 400 oldaláról kell 400-as gyors melót is csinálnom, de emellett kell a mennyiség is, úgy, ami a 800-at le tudom futni miatta, tehát hosszú így időben. Tehát így például, amikor van egy hosszú futásom, akkor van utána még egy kondim, az azért nem tudom, az egy 2,5 óra minimum. Szóval így időtartamban hosszú, mert tényleg sokoldalúan kell szerintem készülni egy 800-asnak. Említetted, hogy van, tehát akkor azért te is valamilyen szinten erősítesz is pluszban, amellett, hogy a hosszú futásokat, meg a résztávokat, a keringést fokozó dolgokat Persze. összerakjátok. Tehát egy elég komplex edzésmunka van, amit látunk, ugye azért azt gondolná az ember, laikusként, hogy nem biztos, hogy egy hosszú táv, vagy egy hosszabb, vagy középtávfutó is esetleg a konditeremben megtalálható. Ott van valami olyan gyakorlat, amit nagyon szeretsz, vagy nagyon utálsz, vagy mi az, amit úgy általában szoktatok csinálni? Hát én kondizom amúgy, tehát nyilván egy sprinterhez képest jó, persze más, nevetséges valószínűleg, amit én csinálok, de... Nem biztos. de igen, kondizom, hát így 2-szer van súlyemelő edzésem. Én googolni nagyon szeretek, mindenfélét, tehát félgoogolást, előgoogolást, ilyen egylábas googolásokat, azokat nagyon szeretem. Azok a kedvenceim igazából. Szeretem a felvételt, szeretem a szakítást, szóval ezeket így... A klasszikusokat. Én ezeket élvezem. Nyilván nem dolgozom hatalmas súlyokkal, inkább a dinamikára figyelünk, a robbanékonyságot fejlesztjük vele, de igen, szerintem kell a 800-hoz erő. Tehát főleg úgy, hogy ahogy már mondtam korábban, hogy én a 400 oldaláról közelítem, nem a hosszabbról, mert meg lehet ezt közelíteni az 1005-ös edzés módszerrel is, ahhoz nyilván nem kell annyit erősíteni, hiszen akkor inkább az állóképesebb munkából futják a 800-at, viszont én mivel a rövidebbet
csinálom, ezért ahhoz kell a gyors erőfejlesztés szerintem. Ahhoz meg egy kondisedzés, az szerintem alapvető. Hát ez a két és fél óra, ez mondjuk elég fárasztó is, hogy utána, vagy mellette van energiád bármi hobbira, mert egy dologról tudok, azt említetted már, meg azt én is, amikor így nyomoztam utánad, nem vagy túlságosan aktív, bármilyen portálon nem lehet rólad millió cikket olvasni, úgyhogy ezért is örülök, hogy elfogadtad a meghívást, hogy hát, ha egy kicsit így jobban megismernek. Tehát, hogy lehet belecsempészni valami hobbit, ami mondjuk nem csak idő, hanem energiaigényes is, mert úgy tudom, hogy nagyon szeret főzni például, de hogy... Én nagyon szeretek sütni, főzni, tehát engem az így kikapcsol, és az, hogy főzök magamra, az szerintem tök jó dolog, mert egyrészt tudom, hogy mit eszek, tudom, hogy miből készítem el, tudom, hogy mi van abban az adott ételben, holott amúgy én nem számoltam ilyen kalóriákat soha. Ez van egyébként a következő, szerintem klasszikus, nem? Mindenki megkérdezi, nem, hogy figyelsz a táplálkozásra, diéta, stb. Van ilyen, hogy figyelsz rá azon túl, hogy figyelsz rá, de hogy akkor extrémen nem követ semmilyen ilyen... Nem. Nyilván figyelek rá, mert szerintem egy sportolónak alapvetően oda kell figyelni a helyes táplálkozásra. Az egészséges életmódnak szerintem egy alapvető eleme az, hogy egészségesen táplálkozzunk, de kalóriákat soha nem számoltam, nem követek egy nagyon szoros étrendet. Dietetikussal egyeztettünk, hogy mi az, amennyi tápanyagra mondjuk mindenképp szükségem van, adott ötleteket, és akkor az alapján összeállítottam, és most már tényleg azért csinálom ezt 13 éve, most már úgy látom, hogy milyen edzés előtt mi jó, hogyha mit eszem, verseny előtt mi vált be, mikor, hogyan, mennyit, szóval igen, és akkor az, hogy szeretek főzni, és úgymond tudok is, ez így nagyon megkönnyíti szerintem ezt a helyzetet, és nekem ez egyáltalán nem teher. Tehát, hogy ha mondjuk 2 edzés között kellett főznöm, akkor az inkább kikapcsolt, mint hogy úgy legyek vele, hogy úristen, most be kell állnom a konyhába, és akkor most csinálnom kell valamit tenni. Nem, engem ez kikapcsol. És így bedugom a fülem, hallgatok egy kis zenét, és akkor közben elkészítem a kaját, és ez nekem én És mi a kedvenced? Nagyon szeretem az olasz ételeket. Igen, tényleg ezt mondtad. Pizzákat, nagyon szeretek pizzát is sütni, nyilván az annyira nem az egészséges kategória, meg nem minden nap eszi az ember, de szüleimnek van Palóznakon egy szőlős birtoka, és ott van egy épített kemence, ott nyáron, hogyha lent vagyunk hétvégente, akár ott szeretünk ilyen finomságokat sütni, főzni. De igen, én sütni is nagyon szeretek. Covid alatt az összes péksüteményt én sütöttem otthonra, szóval így ez nekem ilyen kikapcsolódás. És emellé akkor azt gondolom, hogy nem is nagyon fér bele most igazándiból, más említetted az 5-ös ugrásban, amit érdemes megnézni, hogy szeretsz könyvet is olvasni azért, amikor van rá idő persze, de hogy akkor így nagyon más, nyilván barátok, amikor lehet, azt azért az ember nem iktatja ki az életéből, de hogy azért elég kemény napirendet tud lenni egy olyan felkészülési időszakban, azt gondolom, amikor mondjuk napi 2 edzésed van. Hát igen, abban nagyon sok más nem fér bele, de azért a kikapcsolódásra szerintem mindig talál egy kis időt az ember, tehát muszáj keményen edzeni, viszont néha így kicsit így el kell engedni Azt mondták nekem egyszer, hogy aki nem tud ellazulni, az megfeszülni sem tud. És ebben van valami, tehát hogy amennyire ugye az ilyet húzzuk hátra, hogy aztán elinduljon előre, az is egy ilyen jó kis mondás talán. Én próbálok így a napokban találni egy olyan órát, amikor nem tudom, olvasok egy könyvet. Én nagyon szeretek festeni, vagy festek egy képet, egy kicsit kreatívkodni, ami egy kicsit így ellazítja az ember agyát, és leveszi mondjuk a fókuszt így a mindennapokról. Tehát hamar bele tud kerülni szerintem az ember egy ilyen mókuskerékbe, hogy akkor csak az edzés, csak a verseny, csak akkor helyesen táplálkozom, megfelelő időben lefekszem aludni, a regeneráció minden, viszont hogyha erre ráfeszülök, és tavaly én erre nagyon ráfeszültem, az sem jó. Tehát szerintem meg kell találni így ezt a köztes állapotot, hogy olvasni egyet, vagy családozni egyet, elmenni egy kicsit kirándulni. Nyilván ez a hétköznapokban általában nem fér bele, de most egy héten biztos, hogy lehet egy olyan délután találni, amikor az ember kicsikét így ki tud kapcsolódni, hiszen nekem sokkal jobban megy úgy, hogyha egy kicsikét így el tudok lazulni, és nem az, hogy
Csak az atlétika non-stop bent a dobozban nagyjából. Ami amúgy egy versenyidőszakban így van. Hát megint, igen, az megint más. Igen, de akkor meg talán nincs annyi kemény edzésed, hogy minden nap 2. Tehát, hogy akkor meg ott szabadul föl az az idő, amit töltekezéssel tudsz. Igen, de nekem például az, hogy egy nap végén mondjuk leülök, és olvasok egy pár fejezetet abból a könyvből, amit éppen aktuálisan olvasok, az nekem már elegendő feltöltődés, vagy csak beszélgetek egyet a barátaimmal, a szüleimmel, elmegyek kutyát sétáltatni, ezek nekem olyan dolgok, amik így az én ilyen kis lelki békémhez hozzájárulnak. És szerintem, hogy egy rendben van az ember, akkor megy igazán neki az edzés is, meg a verseny is. És úgy tudom, hogy ilyen hatással volt rád, például az is, amikor elkezdted a második iskoládat nem is olyan régen, meg vannak még terveid is, hogy esetleg egy elég komoly szakmába, vagy hát az irányultság, az a pszichológia iránti érdeklődés, az úgy azért nem lett lezárva, csak hát most nyilván azért az energiáid másra kellenek, de hogy amikor a TF-re mentél, az is egy ilyen olyan pluszt adott, ami nem negatív volt a részedre, vagy hát számodra, és valószínűleg pontosan ezért. Igen, mert én így szeretem az agyamat is lekötni, és az, hogy tanulnom kellett, hogy mondjuk beadandókat kellett írnom, az jó, nyilván sokszor nyűg volt, és így a hátam közepére se kívántam, hogy sokkal jobb lett volna mondjuk aludni 2 edzés között, mint edzőtáborban beadandót írni, vagy éppen diplomamunkát, de ez nekem kellett ahhoz, hogy így tudjam, hogy megteszek most azért úgymond mindent, hogyha abba hagyom esetleg a sportot, mert nyilván egyszer mindenki abba hagyja, akkor utána azért legyen hova nyúlnom, legyen mihez nyúlni, hogy utána is azért ne az legyen, hogy nézek, hogy úristen, most mit kezdjek majd az életemmel. És nekem ez például adott egy megnyugvást, hogy oké, tanultam, beszélek idegen nyelveket, és akkor majd tudok magammal mit kezdeni, hogyha ennek így vége lesz. És még nagyon messze van, azt gondolom, hogyha lenne is, hogy van még valami olyan terv, hogy voltál olimpián, amit bízom benne, hogy nem az első, vagy nem az utolsó, csak az első volt, hiszen itt vagyunk a kapujában, a világbajnokságot követő évben, ugye Párizsban lesz. Kicsit csalok, mert ugye néztem azt az interjút, amit már adtál korábban, azt hiszem tavaly volt egy ilyen elég összefoglaló, mindenről kitérő interjú veled, és ott mondtad, hogy tényleg az olimpia az maga egy nagy élmény, de hogy egyrészt nektek azért az a covidos olimpia volt, tehát pont ahogy te is mondtad, hogy ott ami egy olimpia, vagy ami tőle egy olimpia, hogy ott mindenkivel találkozol, kimész mások versenyére, hogy ez átok nagyon nem ez volt, nem voltak nézők, és hogy magát a versenyt sem úgy sikerült lehoznod, amit említettél is, ahogyan tehát nyilván mindenki kimegy valahogyan, és hogyha annak nem úgy felel meg, akkor az csalódásként éli meg, és mintha te neked ez lett volna, legalábbis számomra ez jött le, hogy az ott úgy az elvárt magad által, legfőképpen ez a legfontosabb szerintem, mondjon bárki bármit, de hogy alapvetően az ott úgy ez megint egy olyan, hogy egy jó, hát csak 3 év, de hogy a következő olimpiára fogod tudni, hogy mi az, amiből más kell, meg hogyan fogod majd másképpen csinálni. Igen, nekem az olimpia amúgy hatalmas élmény volt, tehát most nem arra gondolok, hogy maga a versenyzés, de az, hogy kint lehettem, és tényleg ezt a csapattársammal, Szögi Istvánnal, és úgy, hogy az edzőnk is, Anikó is kint volt velünk, ez ilyen szürreális élmény volt, tehát hogy még így is, hogy ugye covidos volt, és rengeteg megszorítás volt, nagyon szoros napi rendünk volt például az akklimatizációs edzőtáborban előtte, mielőtt beköltöztünk volna az olimpiai faluba, tényleg maximálisan oda kellett figyelni mindenre, és szerintem a japánok azok hihetetlenül jól megoldották ezt az egészet, tehát olyan rend volt, hogy nem tudom, ez így előre így elképzelni se tudtuk, hogy ez most hogy fog kinézni, és tényleg megcsinálták, és nem volt semmi probléma, de az, amikor így beköltöztünk az olimpiai faluba, és akkor szembesült, hogy úristen, tényleg itt vagyunk az olimpián, hát az, nem tudom, így kiráz a hideg tőle, tehát hogy ez olyan érzés, amit még szeretnék úgy érezni életemben, és nagyon remélem, hogy Párizsban ezt még átélhetem, és akkor bízom benne, hogy már maga a versenyzés is olyan lesz, amit én így szeretnék, és akkor utána nem így felemás szájízzel igen. beszélek majd róla. Én bízom én is nagyon benne, hogy így lesz, illetve hát még záróképpen arról érdeklődnék, hogy az idei évre a terveid azok megfogalmazhatók-e? Gondolom, igen? Igen, hát nyilván célkeresztben itt a Budapesti Világbajnokság van augusztusban, ahol nagyon szeretnék 800-on rajthoz állni,
egyelőre nincsen szintem, viszont a világranglista helyezésem egész jó, úgyhogy elég bizakodó vagyok ezzel kapcsolatban. Valamint itt azért meg szeretném említeni, hogy a 4x4-es váltóval is szeretnénk nagyon jót futni, és még a mix váltó is így mozgatja a fantáziámat, úgyhogy szeretnék jókat futni 400-on is. 800-on pedig egyértelműen azon van a hangsúly, tehát az egyéni számon van nálam a hangsúly így a felkészülésben, meg a versenyzésben is. Hát nagyon szeretnék 2 percen belül futni, ez már régóta nagy álmom. Tavaly egész közel kerültem hozzá, a szezon végén 2:00:29-et futottam szeptemberben a pápai... A centik megint. A pápai bronzversenyen, ami már tényleg annyira közel van, hogy most már úgy annyira jó lenne, hogyha egy versenyen kijönne. Tehát itt vagyunk a szezon elején, és még lesznek bőven versenyeim, úgyhogy bízom benne, hogy ez még összejöhet, és akkor, ha már 2 percen belül futottam, akkor az 1:59:80-as világbajnoki szintet jó lenne teljesíteni, és akkor nem kellene nézegetni a világranglistát, úgymond, hogy kijut-e az ember a világbajnokságra, vagy semmi, hanem fixen. Úgyhogy még egy kérdést akkor ezzel kapcsolatban feltennék, mert hát amikor én versenyeztem, akkor még nem volt ez a mostani rendszer, hogy szerinted ez jobb vagy rosszabb, mint amikor van, hát igen, jó kérdés, hogy milyen az a szint, amikor meg kell futni, mert amikor én voltam, akkor volt olyan, hogy volt egy szint, illetve volt egy másik, ami erősebb volt, hogyha egy országból 3-an szerettek volna indulni, hogy melyik verziót. Most meg ugye versenyeken kell indulni, pontokat gyűjteni, de hogy eljutni egy versenyre azért nem mindenkinek olyan könnyű. Igazából ez szerintem sokkal melósabb. Tehát, hogy ugye ennek a lényege szerintem az, hogy sokkal kiegyensúlyozottabb teljesítményt várnak úgymond az emberektől, tehát ezzel a világranglistával szerintem ki lehet kerülni egy viszonylag gyengébb eredménnyel, hogyha stabilan tudja hozni az ember. Viszont a szintek azok annyira erősek lettek, hogy az elképesztő. Tehát, hogy minden versenyszámban, nem tudom, nagyon sok versenyszámban országos csúcs kell ahhoz, hogy az ember szintet teljesítsen akár a világbajnokságra, vagy az olimpiára. Nálunk az olimpiára egyértelműen országos csúcs kell, a világbajnokságra nem, de a legtöbb versenyszámban amúgy igen. Szóval nagyon erősre húzták ezeket a szinteket. Ez szerintem ugye arra akarják próbálni, arra akarják sarkalni az embert, hogy minél többet versenyezzen, csak hát nehéz bekerülni ezekre a versenyekre. És hogyha egy embernek mondjuk nincsenek olyan kapcsolatai, nincs olyan menedzsere esetleg, aki hozzá tudja segíteni ezekhez a versenyvaló indulásokhoz, akkor nagyon nehéz szerintem kijutni most így ezekre a versenyekre. Hát igen, ez a hátulütője. De ha meg benne van az ember a körforgásban, és jön verseny egymás után viszonylag sok, akkor meg azért... Akkor meg lehet, hogy egy picit könnyebb, mint azt az irreálisan nagyobb szintet teljesíteni. Tényleg hozni kell úgymond azt a szintet így szerintem folyamatosan, és akkor amúgy stabil helye van az embernek szerintem így a világranglistán, hogyha nem tudom, van egy idő, amit így akár álmából felkeltve tud futni az ember, akkor szerintem így könnyebb. De igen, hát van előnye is, meg hátránya is, tehát az, hogy biztos. Most ugye van ez a világranglistás rendszer, az húzta magával az, hogy a szinteket nagyon durván lecsippantották. Tehát, hogy azért gyorsabban kell futni, nagyobbakat kell ugrani, meg nagyobbakat kell dobni. Tehát, hogyha biztos szintesként szeretne indulni az ember. Kívánom azt, hogy ez sikerüljön neked, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és őszintén remélem, hogy látunk téged majd minél több helyen, akkor hiszen tényleg ott a vegyes váltó is, meg ott a 4x400-as váltó, amiben bízom benne, hogy kiváló kis futásokat láthatunk, hiszen nagyon jó csapatotok van, nem csak a fiúknak, hanem a lányoknak is, ők is azért nagyon fiatal versenyzők, úgyhogy mindent bele. Köszönöm szépen még egyszer, és arra szeretnélek felhívni titeket, hogy iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, illetve ha tudtok, akkor támogassatok minket, van egy Patreon oldalunk is, ahová szintén be lehet jelentkezni, illetve van a YouTube tagság is, és ígérjük azt, hogy minden egyes támogatást azt egyértelműen az atlétikára fogjuk fordítani, vagy versenyeket fogunk közvetíteni, vagy maratont, ami ugyanúgy verseny persze, de tartsatok velünk akkor is. Most megköszönöm a figyelmeteket, sziasztok!